Sziasztok! Cső! Na, de amúgy akartam mondani, így nem volt. Ja tényleg a Coolcraft. Ha a Coolcraft van, akkor ma lesz több slot. Fú, de meleg van itt. Higgyünk egy kávét. Na mit akartam? Ja, a szedi találkozó. Tényleg nagyon... Hát azért több volt, mint amit elképzeltem, többen jöttetek. Tényleg láttam Szefi Volkén találkozó. Nem gondoltam, hogy 97-en... Hát úgy öltözik, mint egy rocker. Ilyenek. Ja, rocker. Hát cseréljük néha a kamerát. Hát nem úgy öltözik, mint egy rocker. Na azt akartam mondani, hogy nem gondoltam volna 97 ember most itt egyszer így rám megy. Octopus. De nagyon jó volt amúgy a hangulat, meg minden. No. Na, bezavarodtam. Most Szefi mind a két kamera, most kávézok. Ennek felforralt egy liter kádvizet. Liter kádvíz, te abban megfürdesz? És simán. Mekkora kocsek lett? Búz is lett, de még majd a megnő, akkor jó lesz, ha lenő. Ott ilyet nem tükröződik, hanem fordítva van. Ugyanúgy van, ahogy látsz. Hát igen, ha balra fordítom a fejem, ott jobbra megy. Nekem nem. Nekem olyan, mint a tükör. Ő itt tükör, nézzétek a hátamról. De tényleg, szupi volt amúgy a tali. Jó volt a hangulat, barátságos, rendeltünk családi pizzát, akkor már család vagyunk. A Coolcrafton lesz moszlott. Tényleg lesz? Igen, láttam azt a helyzetjelent. Mi volt? Belerúgtam. Ja, az nem baj. Kiért? Kié? Ez akkor csak a soványoknak elég. Hát igen. Itt meleg van. Ja, igen. Sül a kaja neked. Ne legyen olyan feszetlen a nyakad. Már 6-7-es vagyok. Penész kanyar. Kié? Mit akartam? Ja, kezdően néztük a videót, fogod, kinyitod ugye a mosogatógépet. Igen? És azt hittük, hogy leborult a polc. Mind a ketten így azt hittük. Nagyon rejtett. Elpersze... Na, hol van? Na, meg kell kóstolni. Ja, csináljuk meg a bélyegképet, emelt fel a teját, én meg a sört, de Én úgy gondoltam, hogy benne. itt van. Ja. Hát, gondolhatjuk bárhogy, nekem mindegy. Kimentem a képből. Ki ezt te? Hogy bejött ez a cső? Látom kutat. Várjál. Hogy van Sopron? Soproni ázok egy jó pofaköcsök. Jó lesz ez így? Jó. Azért lesz az a bélyegkép, hogy ne jöjjetek rája. Mert azért van a tea, hogy most kipróbáld. No. Fúj. Mit van? Kávé, teja, sör. Nem, először megkóstolod, aztán mindent jössz rá. 3-szor. Ebből lehet egyszer Kicsit. fogod. Látod, aranyat ér. De ez milyen? Zöld tea, kaktusz kivonattal. És a márka? Green tea. De a márka. Szóval, hogy Nestea vagy. Hát Ice tea. Na, Az nem egy rapper. oda. Az Cube. Doppergés. Nem szokványos ízű, mi? Kicsit lehetne savanyú, ha már nem sör. Ez nem káposzta. Egy citromlét öntenék bele. Csak megszoktam, hogy... Vagyis nem szoktam meg. Bocsánat, hogy hátraállok nektek. Na, de kicsit hörbiskedj már ott. Hacsó! Nem nagyon tudlak kopizni, az baj. Dég! Dég! Ez enyém. Várj, hogy szokti, ja, meg izélsz, felülsz. Meg a... Jaj, és az nokedli. Egy kis nyokedlik, megették a tepét a hergolyomban. Most próbálj te engem utánozni. Az könnyű. Igen, csak az... Az. Meg izé. Meg... Ó, vakasáblás. De jó, hogy ki tudom már mondani. Ja, Itt is van rec. itt is van ez. De kopasz vagyok. Ja, kis kocsek. Ennyi bag. Első randi. Kié? Miénk. Az igen. Penész kanyar.
Odaég a Most oda fog menni? szegény Diva azóta bent ül. Most ez a penészkanyarra megy? Nem. Akkor miért mondod mindig? Hát, hogy mi vagyunk ők. Ja. Ha valaki nem tudta volna, mi vagyunk a penészkanyar. Hát. Fú, nem lesz jó ez a kár. Dia, gyere már ide, lássák, hogy Szefi nagy. Szefi nagy? Akkor vagyok, mint a Yeti. És itt van Benki. És nincs kedvenc szeretni. De tényleg vagy az olyan Pinky? No. De nem vagy még amúgy éhes? Tessék? Nem vagy még éhes? Egy pipit. Picit? Hát szerintem egy fél órát kész. Jó, most nevet. Ok. Most evett narancsfantát. És az laktat. Laktatok. Ő ígyes. Már azt hittem a kamera. Az én kamerámon. A kamera szent és sérthetetlen. Amit a kolbász gyerek. Egészségedre. Tiéd. Viszont az én kamerámból látszódsz. Nem baj. Te csatornádon fellettek a petél. Ó. Hopp, te vagy a közt. Hogy? Így. Én már nem Há, látszódol. Szódol. Fel leszel a Szefi kanyaron. Hogy szoktál így bezummasz, így rázummanak az ember agyára? Szempilájájából. Amúgy neked igen, észrevettem, hogy neked így nem menni észre a videón, de nagy a szempilád alul. Nem, buzi vagyok. Ja. De a szembeelső is nagyobb. Mint? Ezek még az első tapasztalatok. De ez tök jó. Tök jó, az a kis szar. Nekem meg olyanom van, azt nekem is. Ilyen Hát az jobb. Azt ajándékba. Nem, mert nekem viszont még kisebb a konyhám. De ezt össze lehet zárni te. Tudom. Ekkorára. Igen. Meg ha ezt még nagyon szét is nyitod, akkor kb. Akkora. Mert érted, ezt is le lehet vinni. Tudom. Ezeket is. Akkor ugyanakkora, mint az nagyon. Így de jó vagy. 16-9-es Szefi szituáció. Mindenki fordítsa félre a kamerát. Gangnam Style. Mindig remixelünk, akkor most jön a... Mi van még ilyen? Retek divat zene? Retek divat. A Harlem Shake mostanában. Ja, de azt nem tudom dúdolni. De mit mond az elején? Koloterroriták! De most nekik így fejjel lefelé és kalagura. Ez egy nagy kaland így. Kalandvágyó körúton lettünk tegnap életben. Én ide raklak. Nem, ott fény van. Itt a sejt, ki mit se sejt. Ez olyan, mint az evőpálcika a japánoknál. Csak hármas fogok. Csak ez hármas, igen. Úgy ennél. Jó, mert egy állítható. Ne a faszomot vagy ma. Ki az te? Nem tudom, kozsai gyerek. Na jó, nézd meg a szobámat, és ezt meg addig feltöltöm, nekik azt lesz még. Oké. Ő itt az én kamin. Ő itt az én barátom. Barátok vagy? Ide költözött. Mától. Én ismerkedek a tokájával, ő meg a farkammal. Na. Nem. Pont, hol? Úgyhogy neked tükörképes. Tükörképes valaki. Ő képes a tükörre. Itt azért tényleg fura, itt azért... Most a kamera az nagyobb itt, vagy sovány itt, vagy dagad? Nagyobb itt. Szóval most ezt a konyhát kisebbnek látod, mint a videókban. Akkor meg nem látod a fürdőszobát, te oda be se férsz, hallod? Igen, pedig... Pedig ott néha olyan messze van a kamera a kártól. Merre vagyunk? Arra? Nem ismeri ki videók alapján senki magát. Igen? Engem sem. Azt nézd, milyen pici. Az igen, tényleg sok... Be se férsz, tűnés. Na, a tehén nem fér el. Anyád esik be. És tükörkép, várjál. Csináljuk ezt mind a kettőt. Tényleg a tükre meg lehetett csinálni. A tükrös.
Csinálunk egy Facebook képet, profilt. Ne legyen benne annyira. Ja, és a kamerát kell figyelni a tükörbe. Már vágom is össze. Mindjárt beülök a kádba. Ja, pont ott szokott lenni a cucc. Na látod, kiismerem én itt magam. Én meg azt hittem végig, hogy ott vagy. Ülj be! Hogy kell? Bele sem férek, várjál. Így. Kambasutka. Hogy ez kicsire véve. Fordítva! Ja. Hát nem szoktam a dugón ülni, nem vagyok buzi. Az az első, az a engem, és beülök a kádadba. Na, így szokott lenni. Csak még víz is. Víz is. Víz. Volt múltkor itt egy tálca, csináld ilyen dolgokat. Steffi beült a kádunkba. Hát, otthon érzem magam. Na, miről beszéljünk? No, ködlik. Ugyanilyen nem volt, nekem is. Cameron neve. Ja, nem, az show. Kama. Kamea. Ezt tudjátok, mire jó hambasító? Ha szőke vagy, azt ezt használod, akkor ilyen hambasútka leszel. Ilyen ezüstös kolbász, gyerek. Az a kamera. Na bazd meg. Mi az csak víz? Ja, csak pes. Most ez termékmegjelenítést tartalmaz. Mit kell Steffi a kádunkba? Ez Kimberlé, gondolom. Nem mondjad már. De majd vesszük. De. De. Azért jöttem el amúgy, hogy megnézem milyen a kád szélessége, és hogy milyen illatúak a túlsfürdő. Hát én nem férek ennyire bele. Vagy mi? Most nem férsz bele. Mármint, hogy jobban. Klapox? Ez is az egyben lesz? Ja, ez még mindig az első videó. Pihenjünk már, mert mire felmegy, addig iszok. Te is? A Steffi lebukott. Nem is Jó, ez majd a videó végén lesz. Én is gondoltam amúgy. Te hoztál kamerát? Hogy nem hoztam. Fájszol? Akkor ezt te idd meg, azt hozok De még hogy egyet. hiszom. Mondom. Ke mit van? Nálunk nem volt még olyan ember, aki nem ivott. Az aki kamera. Wow. Direkt úgy hoztam. Skeleton. Skeleton? Nem tudom, tiéd. Black. És az érintőkép? Az enyém nem. Tényleg? Az enyém ez egy kis joystickos. Joystick. Steffivel itt iszok, bazd meg a 100 anyádrész közül 60 itt készült. Tényleg? Na jó, nem ott. Mindig elbújok az emberek elől, ugye. Elbújsz a mögé. Hát az nagyon bódiguszt is. Na jó van. Ja, megy, miért nem szólsz? Még nem megy. Nem megy. Ez köcsög. Úton, hazafelé tartunk, amit hozzá, nem hozzám. Utána átjössz hozzá. De az első randi. No. Tényleg? Akkor az lesz. Az első jelenet, mikor a konyhába bejössz, hogy csó, de ezt már utána látják. Ez már kulisszatitok. A bélyegkép az tényleg a teja meg a sör. Igen. A videó címe meg az, hogy első randi. És akkor mindenki, mi van? Teja, sör, első randi, rákattintanak, boldog születésnapot, Fekete Bálint, vagy Fekete Bárány. És akkor Steffi meg a konyhába. Ez már kulissza Még volt. mit se sejtetek? Ám ezzel. Még nincs még. Mit se sejt, a sejt. De hogy nézhet ki ilyen rock kerül? Mikor nem is a rockot szereti, hanem Flortomit. Aha. Egész top linkelgeti. Igen. Szerintem a poklom másik fele. Milyen poklom másik? Pokróc.